hatják egyedül az érettségizők a feladatok megoldásához. Esetleg van-e még valami fontos tudnivaló, amit ön innen üzen tanár kollégáinak és az érettségizőknek? Igen, talán az nagyon fontos, hogy minden feladatnak csak egy megoldását értékeljük, ezért fontos, hogy a diákok minél több feladathoz kezdjenek hozzá, minél több feladatot oldjanak meg, de remélem, hogy ez így is lesz. Elsőként most tehát a gimnáziumok nappali tagozatos tanulói számára húzzuk ki a tételeket. Így van. A gimnáziumok számára a 3 tételsort a minisztériumban őrizték hétpecsétes titokként, páncélszekrényben. Itt van a 3 sorozat, és hogy ebből melyik lesz az igazi, azt most dől el, kérem, legyen olyan kedves kihúzni egyet. Megpróbálok bal kézzel, talán legkönnyebbet, remélhetőleg. Biztos a legjobbat húzza ki. Ezt a borítékot most felvágjuk, és ebben 3 ugyanolyan lapot kell találnunk, amelyen 7 ugyanaz a 7 feladat van. Az egyik lapot átadjuk a televízió számára, hogy megjelenhessen az inzerten a feladat sorszáma és pontszáma, a másik lapot pedig Kádárné dr. Fülöp Judit főosztályvezető helyettesnek, aki a Művelődési és Közoktatási Minisztérium részéről felügyeli a hirdetés törvényességét. A harmadik lapról pedig felolvasom a feladatokat és az értük kapható pontszámot. Gondolom, hogy ezek a legizgalmasabb pillanatok. Az 1996. évben a nappali gimnáziumok számára az érettségi feladatok a következő. Első feladat. 1193-as feladat, az értekapható maximális pontszám 9 pont. 2. feladat, az 1851-es feladat, az értekapható maximális pontszám 9 pont. A harmadik feladat, a 791-es feladat, az értekapható maximális pontszám 16 pont. A negyedik feladat a 3412-es feladat, az értekapható maximális pontszám 14 pont. Az 5. feladat a 2027-es feladat, az értekapható maximális pontszám 8 pont. A 6. feladat a 4063-as feladat, az értekapható maximális pontszám 8 pont. A 7. és egyben az utolsó feladat a 87-es feladat a zöld könyvből, az értekapható maximális pontszám 16 pont. Megismétlem a feladatokat. Első, az 1193-as feladat, az elérhető pontszám 9 pont. Második, az 1851-es feladat, az elérhető pontszám 9 pont. Harmadik, a 791-es feladat, az értekapható maximális pontszám 16 pont. Negyedik, a 3412-es feladat, az értekapható pontszám 14 pont. Ötödik, a 2027-es feladat, az elérhető pontszám 8 pont. Hatodik, a 4063-as feladat, az elérhető maximális pontszám 8 pont. Hetedik, a 87-es feladat, az értekapható maximális pontszám 16 pont. Még egyszer megismétlem. A 3 lapból egyet az inzert számára kérem továbbítson. Egyet pedig Kádárné dr. Fülöp Judit a minisztérium részéről felügyeli a törvényességet az ő számára adunk oda. A harmadikról pedig a nappali szakközépiskolások számára olvassuk fel a tételsort. Tehát az 1996. évi nappali szakközépiskolás matematika érettségi tételsor feladatai a következők. Első feladat a 628-as feladat, az elérhető maximális pontszám 7-es pont. A második feladat a 933-as feladat, az értekapható maximális pontszám 12 pont. A harmadik feladat a 2283-as feladat, az értekapható maximális pontszám 14 pont. A negyedik feladat a
a 3154-es feladat, az érte kapható maximális pontszám 16 pont. Az 5. feladat a 3941-es feladat, az érte kapható maximális pontszám 12 pont. A 6. feladat a 16-os feladat, az érte kapható pontszám 6 pont. A 7. feladat a 102-es sorszámú feladat, az érte kapható maximális pontszám 13 pont. Megismétlem a feladatokat. Az első feladat a 628-as, az elérhető pontszám 7-es pont. A második feladat a 933-as, az érte kapható pontszám 12 pont. A harmadik feladat a 2283-as feladat, az érte kapható maximális pontszám 14 pont. A negyedik feladat a 3154-es sorszámú feladat, az elérhető maximális pontszám 16 pont. Az 5. feladat a 3941-es feladat, az érte kapható pontszám 12